Most kurva jó vid. Sziasztok, én Iszai David névírok, és a mai De videó... hülye vagy, bazd meg, hát miért nem állt? És a mai vagy. videóban velem tart 223, Igen. és ez itt a Diaszedben második része. Wow, ez az címnek. Diaszedben, második rész. Komoly lesz a címe. Ja. Kinek csinál? A kurva anyám. Na, most Lehet, szinte... hogy jön egy diacuccos. Én már elmentem. Ne. Hova? Itt vagyok a temető alatt. Látom, te beakadtál. Fél kettő a költő be fog akadni. Szia. Te ugorjál át még. Gyere már. Nem akad be a fejed? Nem. Fuck! Geti szőnyeg. De bazd meg, most megint majdnem leestem. Nem sprinter, bazd meg, abba adja a sprintet. Itt egy gyerek. Tudom. Megy felére. Igen, jó, szerverlag van. Hosszú élet forever. Nem tudom, hogy ezt át tudom ugrani. Szerintem nem. Szerintem sem. Tudom, ennyit fogok egy másik úton menni. Ezért fogok merni másik úton. Hát nem lehet úgy sem. Hát jó, de szerintem én most vesztem el a diaszettemet. Amúgy úgysem. Tessék. Amúgy úgysem fogod, mert rögzül tudat alatti. Van. Úgyse fogod elveszteni, mert tudat alatti. Az meg a tudat alatt. Azaz. Nem vesztem el, de ha meg akkor mégiscsak elvesztem. Hát de bemondod magadnak, hogy meg fogsz állni, de egyébként tudat alatti alap... Tudat alatti... Jó, cső, átjöttem. Tudat alattiban még mindig benne van. Yeah, mennem kell. Vagy várjál? Várj, egy van valami. Felezz egy picit. Van itt gyorsaság 50 dolcsér. Felezz egy picit. Ó. Dávid! Itt vagy? Aha, nem sokára megyek. És tele van az inventory? Nem tudom. De ne ütögessél már, te pici. Nem van egy ne csörögjél, Dávid, meg kurva hangos. És nem fogom belőle semmit hallani. Bocs, csak tudsz. Dávid, nem most videó, bár Jó. csúnya. Na, tegyél valamit. Te ott vagy speedpot, így nyessé. Jut eszembe. És egyébként van most olyan dolcsér. Ott egy vaskar. Síhaj, mennyi idő lesz, amíg lerendem. Ott fel, gyerek! Egy gyerek! Basszed be! Bement a spawnra. Hova mész egyébként? Várjál. Egy hét múlva megyek ki edzőtáborba. És kaptam edzőtől egy edzőprogramot, hogy az előző héten mit kell csinálni. És apám elszánta magát, hogy ő lejön velem futni. És most így szét fogom röhögni a velem. De akkor majd vissza fogsz majd jönni? Aha, csak először jól megszivatom. Mennyi idő kb? Hát van egy 400 méteres futás, van 12 percen keresztüli futás,
Van még 400 méter levezető, és 4x100 méter, vagy 4x50 méter sprint. De mennyi idő, míg kb. Ide jössz, egy óra? Á, dehogy is. Kevesebb? Fél óra, 20 perc. Ja, az jó. Ó. Ki, hogyha apád ott lesz. Jó, még egy picit játszunk. De ez... Na már. Én is most akartam menni, hagyjam. Menj már, mint a fasz. Elállja az utam. Ja, fa. Ja, te vagy az. Semmit nem sebzel egyébként, hogyha vágod. Tudom. Ja, kurva! Persze, itt van izé. Van nálam 64. Nem, két izé. 264. 216. Akkor nálad csak 32 vagy. Na, hol vagy? Valahol. Curva! Kurva! Na nem már. Sebez. Mennyi? Egy HP vagy. 1 HP. Kurva! És ez mennyi sebez? Egy fél HP. Itt egy gyerek. És így szórakozunk, és így ide jön a gyerek, és így megül egy ütésből. Az visszament. Hát az vissza. Ott meghalt. Most hol vagy? De És ez mennyi sebez? anyád tudja, nem volt teljes HP. Ja. Van egy kukoricám. Micsoda? Az micsoda? Ja, az aranyalma. Figyeljétek. Bum. Jaj, bocsi. Ó, kurva vagy. Csúnya vagy? Á, kurva lénikét már. Anyád mennyi AP-mre ment. Elfogyott a munícióm, de még maradt 2. Ezzel most szétgyaláztak. Menj csak a pálya vészjélére, menj csak. Menj. Jó, geci. Te hülye vagy. Ott egy gyerek, várj, team. Teamelünk. Várjál. Takarodj innen. Takarodj! Upsi! Kutyába. Upsi! Vissza! Majdnem lelöktelek. Nem tudsz. Mennyit sebzetsz? Mit tudom én? Párat. És ez... Párat. És ez... Előbb-utóbb meghalsz. El se tudtál találni, de buzi. Nem is akartalak. Mi a fasz? Ott a víz. Azt hiszed? De olyan menő vagy. Mit csinál? Bazd. Csit. Sokkal begyük bunyozni. Bum! Koszi. Neked nincs íjad. Hallod, üssél rám egyet?
Így tudom mennyit sebez? Fél HP. És most várjál. Aljál baszom. Azt hiszem úgy egyet. Na, Várjál. Most. 0. 0! de miért nem most? Miért nem találok el? Várjál. Mi fele... Így egyes sebez. Ja, pozd meg, én megütöttem. Bum. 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 Mész innen. Az igen, kilöktenek a vízbe. Vissza. Vissza, kutya. Ki kell menni ölni. Jó egymást ölni. Legyél boldog, gyorsabb lettél. Jaj. Itt van a közelemben. Annyira tudtam. Kurva. Na, már meghalok, levitted fél HP-m. Komoly. Aha. Mi HP-d van? Milye vagy? Igen. Jó, ennyi lett volna a videó. Köszönjük szépen a figyelmet, csösztök.